Szerbusz, köszöntelek a csatornámon. Ez a csatorna ugye a Temuval kapcsolatos dolgokkal foglalkozik. Ugye ez a blogomnak itt a címe, hogy megérkeztek a titkos Temu kódok. Ezért nagyon jó kis kódok, ezeket érdemes ugye alkalmazni és fel is fedezni. Ugye azoknak lehet igazán hasznosak, akik ugye szeretnének spórolni még a Temun belül is, ugye, hogy közben aztán minőségi termékeket tudjanak még plusz beszerezni, ugye még olcsóbban. Tehát jó üzleteket tudsz így akkor magadnak csinálni. Ugye ennek a megszerzéséhez ugye itt van egy link, ez itt a blogomon van, de ez a videó alatt is meg lesz majd, be lesz neked oda téve, ha érdekel. Ugye a Temu az folyamatosan frissíti a kínálatait, és ugye most lehetőséged van arra, hogy még ugye jobban tudjál vásárolni, és még jobban tudjál spórolni a vásárlásaid során. Ugye ezek különböző kategóriák érhetők el a Temuban, ezt majd te ott fölfedezed. Most itt is van egy link, ez kimondottan a termékkel kapcsolatos, ez ebben, ugye ez az azonnali ránctalanító, ráncáló, méhméregfeszesítő és arcmaszk, tehát ez javítja ugye a bőrnek a feszességét, és ugye segít az öregedésnek a jeleit ugye halványabbá tenni. Tehát erre rákattintasz, akkor ugye a termékhez fog elvinni, de ott is már a kedvezményes ajánlatokkal, vagy ha a képre kattintasz szintén. Ez is ugyanaz, itt megmutatja az összetevőit, hogy miből tevődik össze ez a arcpakolás, ez a ránctalanító, milyen anyagokat tartalmaz, és ugye itt van, hogy ugye a kuponára 1282 forint, ugye ezt itt el tudod érni, hát ugye ennek is be lesz itt a videó alatt, ez ugye linkelve. Tehát ez az oldal, ugye ez a blogom, és maga a csatorna is ugye ebben foglalkozik, hogy minél hatékonyabban és jobban tudjál ugye a Temun megtalálni dolgokat és vásárolni. Ha lenne még kérdésed, itt van egy asszisztens, ide ha rákattintasz, akkor előjön. Itt rögtön szintén el tudsz jutni a Temu oldalhoz, a kedvezményes kódok, ez is egy kedvezményes kód. Ha pedig ide a kis robot fejre kattintasz, ugye akkor itt fel tudod neki rakni a kérdésedet, ugye, ami ebben kapcsolatos, hogy mit keresel, vagy mit szeretnél, akkor ő szintén elvezet majd téged oda. Hát ez lett volna, amit szerettem volna így megmutatni, és remélem, hogy sikerül jól és hatékonyan bevásárolnod, és hogy ezt minél jobb ugye árérték arányban tudjad megtenni. Ez segít ebben ez a videó is, meg maga a blognak az oldala is. Hát köszönöm a figyelmet, és jó vásárlást, szervusztok!